ADHD, figyelemhiányzavar, hiperaktivitás, autizmus, ADD, tanulási nehézségek, impulzivitás. Napjainkba bekúsznak ezek a fogalmak, amik az agy neurodiverzitását jelölik, azaz az agy másképp fejlődik, másképp működik, és másképp érzékel, valamint másképp lép kapcsolatba a világgal. Gyerekek százaival találkoztam a kétoldalú integrációs terápia keretén belül, és egyre több felnőtt is érzékeli magán ezeket a tüneteket. A lényeg, hogy megtanuljunk ezekkel a furcsaságokkal együtt élni, teljes értékű, boldog életünk legyen, és ne legyen kudarcélményünk. Amióta megismertem az aromaterápiát, még hatékonyabban tudom támogatni ezeket a gyerekeket és ezeket a családokat. Mert minden, ami eltér a megszokottól, hatással van a környezetre is, és nem csak az egyént érinti. Nagyszerű támogatást tud például nyújtani a vetiver, ami segít a megnyugvásban,